geci gazdag vagyok, és ezt a filmet, ezt én szponzoráltam. Én vagyok az értelmi szerzője ennek a kölcsönségnek. Mi a fasz van itt, bazd meg? Mi ez a film egyáltalán? Nem tudom, hát nem tudom. Nem értem ezt, bazd meg. Mi a kurva ilyen? Jó, bazd meg. Azt mondták, hogy az a filmet, ez egy pornófilm. De nem, bazd meg. Átbasztak. Átbasztás az egész. Hát én igazából csak egy csóros színész vagyok, aki a faszát jött mutogatni, de még azt se hozták össze nekem. Jaj, bazd meg, én meg itt lógok, hát mit lehet itt csinálni? Igen, ott fellógattak, bazd meg, ott hagytak, aztán azóta is ott vagyok, nézd rám, mit csinálok? Nem, még mindig beszélek. Hagyj már! Még mindig beszél, mi a fasz mond? A tetene az anyád ficsájában lesz. Anyád, nem, ne szopas már. Te jó ég! A szopat bepiskálta. Anyád! Az az igazság, hogy nem tudom, hogy mit kezdjek az életemmel. Én meg akarok halni. Mindenki előtt. Hát most ne féljetek, gyerekek. Nekem azt mondták, pornófilm lesz, másik azt mondja, ő szponzorálta, az zsíros hajó, gusztustalan. Na, megint én vagyok. Üdvözletem. Na szóval, hogy is tettem? Csináld azt, hogy itt jössz, aztán meg mész. Gyerekes, melyik vazzak, köszönjük. Na figyelj, most te jössz és te mész. Tudnod kell a titkomat. Mi a titkod? Nem mutatom el. Ha, anyád, hasbeszél vagyok. Ha megint. Már megint bazd meg, nézzél. Hogy szugerálom a kis buzit. Na hát, tehát ebben a jelenetben szugeráltam. Hát igen, a tervem tökéletes volt. Mindenkit átbasz. Anyád! Súgy! Ez az, igen. Azt hitték, hogy pornófilm jönnek, de különben nem. Az igazság, hogy nem, tehát még mindig meg akarok, hogy nem változott az érzésem, tehát sensation, porno, sensation. Nagy faszom legyen! Elítézted, csinálj, Geci! Mi a fasz történt vele? Állj, Geci! Kakit fog hányni! Ki vele? Ki, ki? Mutasd, mit van! Fú! Kárakol! Na, menjünk a szobára. Várjál, még! Az az igazság, hogy annál jelenetni nagyon felállt a kuki. Hát igen, látszott rajta, hogy nagyon felettek ilyen. Engem meg újra fellógatnak, néznek, kis geci zajlóban, akik szopnak bazd. Ez széma bazd meg. Hát igen, felakasztottak, aztán ott a kukimat szadoztak. De akkor a faszítod nevében, azok szép fog baszni egyszer a fejét. Olyan hülyeséget beszél, nézd rá. Elment az áram! Na végre, hogy visszajöttek köcsög. Az egészet én szponzorálom, és nincs pénzem a stúdióra, de hát ilyen idiótákkal mit vár az ember? Hát igen, én is egy kis idióta vagyok, mint ahogy mondta, de hát valakinek kell lennie. Hát igen, én is olyan. Na figyeljetek, hát akkora balfasz az a gyerek, mindent elkúr. Hát egy náci. Láttátok, az én voltam. Ilyen Gyerekek, csináltok újra azt, hogy összeállhat. mindegy a fülem. Hát igen, láttatok mekkora lapát fülem van, ezt most csinálhatjátok. Azért fogtok felakasztani annál fogva, bazd meg. Húzogattak a kukimat a lámpán, bazd meg, nem tudtam mit tenni. Áramszünet! Áramszünet, bazd meg. Csináltok meg a lámpát. Na jó, visszajött az áram. Most akkor beszéljünk Ronról. Hát ő egy zsíros hajófasz, aki... Gyere, egy pocsit! Láttátok ott azt a szőkeit? Ő szponzorálja. Azt mondta nagy fosz... Hát szóval nem tudok beszélni. Az újra kezdem. Azt mondta, nagy kukja van. Azt mondta, hogy nagy a kukja. Persze nem hittem neki. De én is erről beszélek, bazd meg, miről beszélsz? Hát igen, ki hiszi el róla? Végig a Kaukázus vadregényes táján, az orosz csineken, a vasút pályán, mindközé kornak.